Vannak jelenetek, amik szabályosan belégtek az agyamba. Az egyik kedvencemről szeretnék nektek beszélni. Miért ütött ekkorát ez a harc? Jól, bevallom, én elfogult vagyok, mert nekem a Gyűrűk ura az gyerekkor is. Én még kazettán láttam először a filmeket, és nem tudtam, hogy kell visszatekerni egy bizonyos részig, ezért mindig az elejétől kezdve néztem meg. Visszagondolva ez annyira nem volt probléma. Az egész küzdelem kevesebb, mint 1 perc volt. Miért ütött mégis ekkorát? Felvezetés és koreográfia. Most a filmet nem akarom kielemezni, hogyha van kedved, nézd meg, ha nincs kedved, akkor pedig anyádat. Az erdős jelenettől kezdve 3 esemény történt, ami igazán felépítette a harcot. Első, Frodo dilemmája. Nem tudta, hogy mit évő legyen. Végül a 2 ember segített a döntés meghozatalába. Mindkettőjük elnyerte tőlem a Kecske címet, és úgy gondolom, hogy Boromir megérdemel egy teljesen külön videót is, amit el fogok készíteni. A búcsúk egyébként egymás ellentétei voltak. Boromir gyenge állapotában volt, nem ismerte el, hogy a gyűrű legyőzte őt, agresszióval és erőszakkal vált el Frodótól. Aragorn ezzel szemben beismerte a gyengeségét, ő tudta, amit a nála erősebb karakterek is, hogy legyőzné őt a gyűrű. Szóval elfogadta Frodo döntését, és gyengétséggel váltak el egymástól. Tekerjünk kicsit bele. Nagyba mennek a balhézások, és balról megérkezik a Kecske. Legendás arc. Következő fontos pont a Kürt megszólalása. Jelzést adott a többieknek, hogy hol vannak pontosan, és itt emelném ki az utolsó pontot, az ő megjelenése. Alig szerepelt a filmbe, nem tudtunk róla semmit. Annyit tudtunk, hogy ő lesz a nagy gonosz, és az operatőr vagy kamerás, vagy azt tudja, hogy hívják, többször is kiemelte, figyeljünk rá oda. Sikeresen, mert amikor ráközelített a kamera, egy ennek nem lesz jó vége érzés kapott el, és valljuk be, szépen be is mutatkozott. Nem nézzük ezt végig, mert csak felkavarná a kis lelki világomat. I can't believe he didn't cry during Titanic. Do men even have feelings? Mindig meglep, hogy a hangeffektek, a zene és a csönd mennyire meg tud dobni a jelenetet. Csak füleljetek! Nekem olyan volt, mintha a zene elkapta volna a kis fejemet, és behúzott volna a jelenetbe. Oh, álljunk csak meg! Legalább 85 kiló vagy, 2 kézzel fogod a kardot, teljes lendülettel neki szaladsz, és azt mondod nekem, hogy ő egy karral legalább 3 métert visszalök téged. A fizikai erőkülönbség pontosan itt tudatosult Aragornba, és bennem is. Ez egy tank, ez egy egység, ez egy állat. Ha nem lett volna ott a Gyűrűk Szövetségének 10. rejtélyes tagja, ez a fa, mindennek vége lett volna. Csak az arckifejezését nézzétek, full pánik. Utolsó pillanatban szabadulsz, adsz neki egy tiszta ütést, és elkezdesz szaltózgatni. Uram, királyom, ne haragudj, de erre most nincsen időnk. Főleg, hogyha nem is tudsz. Szóval nem egy Souls game-be vagy éppen. Mégis itt dőlt el a csata, erre mindjárt vissza is térünk miért. Már ezzel az együttéssel... Leütöttem itt a büdös szart! Ezt hallottátok? Ezt hogy fogom elmagyarázni Arwennek, hogy a kanod az előbb kapott egy CT-et. Én ezt sokáig nagyon fölöslegesen szexuálisnak éreztem, de aztán rájöttem, hogy most húzott ki a combjából egy tört. És ezzel nonverbálisan vagy szimbolikusan jelezni próbálta az ellenfelének, hogy amúgy most megöllek, meg leszel halva. Apró érdekesség, hogy ez egy valódi tör volt. Nem tudom, hogy történt, de ez még menőbbé teszi az egészet. És itt jött ki a rutin és az erő közti különbség. Sérült a combod, így nem tudsz teljes erőt használni. És ezt kihasználva gyors támadásokkal hátráltatásra kényszerített téged. És hirtelen... Fuck! Akár lesz, nincsen karod. Hol a karod? A küzdőszellemet viszont nagyra értékeltem benne. Itt nem tudom, mi volt a terv,
hogy megharapja, vagy a szájszagával akarta legyőzni, de már mindegy, mert... Összegezzük a koreográfiát. Ez nem a tisztességről, a becsület megvédésről, vagy a diadalról szólt, nem, sokkal egyszerűbb. Élet vagy halál. Túléled, vagy meghalsz. Egy rossz mozdulat és mindennek vége. A koreográfia gyors, egyszerű, brutális, stresszes. Amilyen hirtelen kezdődött, olyan hirtelen lett vége. Nagyra értékeltem, hogy az arzenáljukból minden fegyvert felhasználtak. Meglepően gyors vágások voltak, rengeteg különböző szögből. TikTok vágások történtek 2001-be. Ez nem csak egy random harc volt, ennek tényleg súlya volt. Ha ő nyer, akkor mindennek vége lett volna. Elvesztettük srácunkat. Legendás harc. De ez miatt a halál miatt váltott perspektívát Aragorn, és értékelte át a szerepét. Gyors témaváltás. A második részben volt egy jelenet, ahol el kellett rúgnia egy sisakot. Ezzel jelezve haragját és gyászát, de sehogy se jött össze neki. És a negyedik rugásnál ez történt. Boots this helmet. Mindenkit meglepett ez a beleélés. Aztán kiderült, hogy két lábujját eltörte, és ezért kiabált ennyire. De ezt a fájdalmat használta fel a jelenetnek a beleépítésébe.